Nyomjad. Itt vagyunk, tesóm, a Legóba, nyomjuk a melót, közben viccelődünk, nem baj? Jó van, na figyelj. Így megy ez, tesókám. 3 katona elmegy a kupiba. Be vannak baszva, mint a segg. Azt mondja, madám, hát Isten, csak 2 csaj van fent, mit csináljak a harmadikkal? Mindegy, ez úgyis olyan részeget. Az egyiknek odad egy guminőt. Jó van, eltelik az éjszaka, fizetnek, távoznak, azt mondja az egyik a másiknak, neked milyen volt? Ah, te nekem nagyon jó volt. Nagyon ott volt a baby. Másiknak, nekem is azt mondja, minden francia, orál, minden volt. Azt mondja, a harmadiknak nagyon le van tőve. Neked milyen volt? Azt mondja, én egy boszorkányt kaptam, boszorkányt. Hogy? Hát képzeljétek, belalaptam a melébe, fingot engedett, az kirepült az ablakon. Ennyi, tesóm. Igen? A fogást mondja. Mondjad, Béla. Te most mennyiért mondod el nekem ezeket a vicceket? 3 konyok. 3? Másik kezeddel is megmutatod? 8 a picsám. Azt mondja, elmegy az idős bácsi a kupiba, ezt a barátomtól hallottam ezt a viccet, és rendel magának egy néger csaj. Felmennek a szobába, mondja az öreg, azt mondja, szívességet szeretnék kérni. Azt mondja, papa, feküdjön fel az ágyban mesztelenül, és tegye szét a lábát. Széttesz a lábát, bácsi jó megnézi, kifizeti, megy elfele. Hova megy papa? Hát mi van? Ennyi volt? Hát igen, csak jöttem megnézni, mert a lányom most csinálják a fürdőszobát, és meg akartam nézni, hogy megy a fekete csempi, ez a rózsaszín fuga. Jó megegyezte? Jó. Így megy ezt, tesó. Így megy ezt, tesó. Hol a konyak, Oszi? Ez a Béla. Ez a zenei apám. Hiába. Az a napi 10-15 ezerért. Menjünk föl. Plusz állás. No, elküldenek egy újságírót egy faluba, hogy mérje fel ott, milyen az életkörülmények. Magyarország legelmaradottabb faluja. Megy a csávó, leszáll a vonaton, kell még, hogy 5 kilométer gyalogolni, ilyen pocsolyába szakad az eső. Már szidja még, mindenhol, csak a földre nem. Megy, meglát egy kis ablakot, már villany van, jaj, azt mondja, kérek szállást éjszakára. Oda megy, beleskedik, látja, hogy ott van egy fémesztelen csaj, így rázza a csecsit, egy pucér ember, meg hátulú, egy vénasszony kúr megfele hátul, azt esernyőt fog a fején. Vagy a kezébe, a feje fölött. Csávó megijed, itt biztos bolondok laknak, futás el. Nézd, nyitva még a kocsma, bemegy a kocsmába. Uram, egy deci konyakot. Kijönti, megisz, azt mondja, a kocsmás, mondom, miért van maga egy megérő? Jaj, láttam a bolondokat. Hát mi volt? Hát egy nő így rázta a csecsit, a csávó kult egy vénasszonyt egy esernyével a kezébe. Hát a siketnémákhoz nézett be. Mert miért? Hát beszélgettek. Hát mit beszélgettek? Hát a nő mondta az urának, hogy mennyiért 2 liter tejér. Az meg mondta, hogy nem látod, hogy esik az eső, baszom a kurva anyád. Ennyi. Még egyet? Nincs több. Na, egy utolsó. Utána fölmehetsz a mennyezetre, megígérem. Ciao, beszéled a kocsmába. Kérlek szépen. Felejtettem mondani, hogy a Legóba vagyunk. Kér 5 pálinkát. Bevágja mind az 5 pálinkát. Azt mondják a kocsmáros, minek ez a szörnyű ivás? Azt mondja, már tudtam meg, hogy a testvérem buzi. Hú, uram, ne is mondja. Jó van, másnap megint berad. Kérlek, még 5 pálinkát. Szóval mi van már megint? Már tudtam meg, hogy a fiam is buzi. Jó, megissza, elmegy. Harmadra megint 10 pálinkát kérek. Megissza, azt mondja neki a kocsmáros, magánál senki nem szereti a nőket, de a feleségem. Így megy ez, tesó. Most hova mész? Van rá jogosítványod? Akkor fogjad. Állj már rá egy kicsit, lögd meg magad egy kis. Megyek, behozom a sört, mert nem tudom behozni 2 kézzel. Pálinkát hozzá? Így megy ez? Így megy ez, tesó, mint a Legónál. Pálinka sör. Kicsit pihenek, sziasztázunk, kávézunk. Az unikum, nem tudom. Jó, vagy már maca verőke.
Dezső bátyja. Nyolc Dezsőnek a segge. Mutasd meg a hasad. Mutasd meg már itt, hogy így megy ezt a show, mióta itt vagyok. Hát hívtam egy kicsit.